Sziasztok! A mai asszanánk egy kis pihenő póz lesz, feküdjünk a hátunkra. Boldog baba pózt fogjuk felvenni, csigolyáról feküdj le. Húzd fel az egyik lábadat, majd a másikat. A talpadat fogd meg belülről, és egyenesítsd fel a tapak, mutassanak az ég felé, pipál a lábfej, a lábszár függőleges, a comb meg annyira közel a melkashoz, amennyire csak tudod. Itt terpezd a lábadat, és kezdj el mintázni, mint egy boldog baba. Gondolj vissza rá, milyen jó volt még, amikor baba voltál, és csak ilyeneket tornáztál egész nap. Csukd be a szemedet, és hagyd magad ellazulni. Hagyd vedd észre a békességet ebben a mozdulatban. Majd tedd le a lábadat, ha megelégelted, másikat is nyújtsd ki, és nyújtsd ki. Köszönöm, hogy velem gyakoroltál.